Bianca a húsvét előtti reggelt olvasással, mi pedig tojásfestéssel kezdtük. Készültek a színesebbnél színesebb tojások és egy-két finomság is. Másnap reggel pedig kezdődhetett a tojásvadászat. Nálunk megunhatatlan játék, főleg ilyenkor jó időben a buborékfújó. Le is teszteltük gyorsan. A nagy húsvéti tojásvadászat a mamánál folytatódott. Ez a nyuszi idén jobbnál jobb dolgokat hozott. Hazaérve játszottunk is velük egy nagyot. A nagy játék után jöhetett a reggeli, és az idei első eprezés is megvolt. Másnap reggel a fiúk elindultak locsolni, itthon pedig készült a finom ebéd a festett tojásokból. És még egy mozira is jutott idő.